Igazából egyik csapatnak sem volt sok helyzete, de ezt tudjuk, hogy az ilyen rangadók általában úgy szoktak lezajlani, hogy kevés lehetőség van, amiről beszéltünk és tudtuk is, és ezért kell nagyon végig koncentráltnak lenni, nyilván itt 90-95 percig. Itt az első fél időben nem úgy jöttünk ki, ahogy szerettünk volna. A Debrecen, ezt el kell ismerni, hogy dominánsabb volt, jobban játszott, mi koncentráltabb volt, mint mi. Igazából ez helyzetekben túlságosan nem jelentkezett, de mindenféleképpen nem azt játszottuk, amit szerettünk volna. Kicsit azt gondolom, hogy benn maradtunk az öltözőben. A második félidő az már sokkal jobb volt, mint az első. Tudtuk, hogy nem lesz sok helyzetünk, és azzal kell jósá fárkodni. Én úgy gondolom, hogy nagyon okosan észre futballoztak a játékosok. A megszerzett labdákból jósá fárkodtunk, szép gólt lőttünk, ugye volt még egy büntető, amit be kellett volna lőnünk. Utána volt egy kis szerencsénk, ugye, mert Pátkai Gabo fárúgta a helyzetét. Örülünk ennek nyilván, de amellett igazából nem volt helyzete a hazai csapatnak, és még ha kicsit koncentráltabbak vagyunk, akkor ez simán lehetett volna ez a mérkőzés. Itt a vége, ugye nyilván parázsra alakult, hazai csapat megpróbált mindent, lövöldözték fel a labdákat, és magassági fölényben voltak, de jól láttuk a sarat. Azért nagy három pont ez most a Debrecennek, egyrészt azért, mert egy újabb fontos rangadót sikerült megnyerni, másrészt pedig azért, mert több csapatot is sikerült megelőzni, ugye a mai nap eredményei és az előző nap eredményei kapcsán is. Így van, pontosan így van. Ráadásul ugye Győrbe nem olyan egyszerű nyerni. Ezért értékes ez a három pont, mert tényleg egy jó játékkal nyerni tudtunk itt egy jó erőkből álló Győrrel szembe. És ezáltal még följebb toltuk magunkat a tabellán, ami a célunk is, hogy továbbra is ezt folytassuk, ezt az utat.